Sziasztok! Megint a természetből jelentkezek. A téli depresszió lesz a mostani rövid bejelentkezésemnek a témája. Szeretettel köszöntelek benneteket. Ez az adventi időszakban a Női Teremtőerő adventi kalendáriumának a következő száma, következő ablakocskája, amiben egy rövid kis gondolatot osztanék meg veletek arról, hogy mi is lehet az a téli depresszió. Mert hogyha depresszió, és van egy ilyen neve, hogy téli, akkor nyilván ez egy olyan dolog lehet, ami a télhez kapcsolódik, ami egy konkrét évszaknak a sajátja. Sok-sok évvel ezelőtt már született bennem erről egy írás, azt meg is találjátok a honlapomon, majd belinkelem ide a videó alá. És most megint eszembe jutott, bár most én nem szenvedek ebben az állapotban, mégis, ahogy sétálok itt nap mint nap az utóbbi időszakban, ezen a kis erdős részen, mert ezt egy adventi elfoglaltságnak, én mondhatnék is rituálénak tűztem ki magam számára, hogy minden nap eljövök ide egy 10-15-20 percre sétálni, és megfigyelem, hogy mi történik a természetben. És ez roppant sokat tud segíteni számunkra abban, hogy mi is történhetne bennünk, akkor, hogyha hagynánk, hogy ebben az időszakban azokat a dolgokat tudjuk megélni, amik természetszerűen ilyenkor bekövetkeznének. Ahogy a természetben kint, úgy bennünk is egyszerűen az a körforgás, ami a napnak a járásával jár, az, hogy nyáron az a sok-sok napsütés, az nem a bezárkózásra hív bennünket általában, hanem inkább az aktivitásra, cselekvésre, kitárulkozásra, utazásra, cselekvésre, és ahogy csökken a napsütéses órák száma, meg az ereje is a napnak, úgy inkább a behúzódásra vagyunk mi is berendezkedve. Nyilván ennek fizikai oka is vannak, hogy akár a pórusok behúzódnak, sok-sok minden behúzódik bennünk, akár hogyha most itt próbálnánk így mozogni, tornázni itt a hűvösben, akkor egész másként mozognának az izületeink, mint hogyha egy meleg szaunában lennénk, vagy egyszerűen csak egy nyári forró napon. És hogyha ezeket mind úgy komolyan vesszük, és elgondolkodunk rajta, akkor szépen lassan eljuthatunk arra a következtetésre, hogy nekünk magunknak is egy pihenő időszakra lenne szükségünk, hogyha megtehetnénk ebben a karácsonyi előtti időszakban, őszi időszakban, hogyha egyszerűen a társadalmi berendezkedés vagy az életünk tempója megengedni ezt. Nyilván vannak keretek, amiket nem nagyon tudunk átlépni, viszont nagyon sok minden szépen lassan, akár évről évre, mint egy ilyen kis hagymahéj átalakítható, sok-sok tudatossággal és figyelemmel. Visszatérve a téli depresszióra, egyszerűen én arra jutottam a sok-sok így gondolkodás és tényleg ilyen szemlélődés alapján, hogy azért érezzük ezt depressziónak, vagy ilyen visszanyomott állapotnak, és hogy ez baj, mert hogy van bennünk egy természetes lassulás, és ez ütközik azzal a külvilági csillogással, kivilágítással, rohanással, ugyanazzal a teljesítménykényszerrel, akár nekem emlékszem, hogy ez főleg így gimnazista, meg általános iskolás koromban, kamaszkoromban kezdődött ez, hogy mindig olyan borús gondolataim voltak itt télen, és belegondolva egyszerűen valószínűleg csak otthon kellett volna ülnöm, behúzódni, naplót írni, a lelki világomba elmélyedni, amit egyébként egy kamasz gyerek amúgy is nagyon intenzíven megél, és hagyni, hogy ezek itt történjenek, és nyilván kell az embernek társaságba is menni ebbe az időszakba, de hogy nem az iskolai, vagy akár később munkahelyi, sőt, talán még fokozottabb nyomás van, ugye, befejezzük az évet, lezárni a dolgokat, ezt megírni, azt megírni. Szóval, hogy van egy külső fokozottabb nyomás egy olyan időszakban, amikor pedig pont a ellazulásra, magunkba mélyedésre lenne szükségünk. És hogy azt gondolom, hogy a téli depresszió, amit tényleg csak ennyi, úgymond, hogy egy ilyen kis melankolikus hangulat,
az igazából arról szól, hogy ütközik a belső világunk igénye és a külvilág igénye. Így azt javaslom, hogy ezt a gondolatot te is fontolgasd, így tartogass magadban, kicsit járd körbe, hogy a te életedben ez hogy szokott történni, hogy te ebben az időszakban hogy vagy ezzel, akár fiatalabb korodban, hogy voltál ezzel, hogyha most családod van, vagy édesanyja vagy akár csak egy olyan beosztásban vagy, hogy sok-sok dolgod van, emberekkel, vagy foglalkozol, vagy tanár vagy, és sok-sok gyereket kell nap mint nap egyszerűen megtartanod nekik a teret, akkor nem nagyon van időd ezeknek az érzéseknek a megélésére. És hogyha az ember ezt elnyomja, akkor lehet, hogy még csak arra sincs ideje, hogy azt mondja, hogy hú, hát, vagy így rossz hangulaton van, hanem egyszerűen csak így átsiklik ezek fölött, és akkor ezután meg talán egy kiüresedés jön. Egy tompultság, amikor kintről is sok inger érkezik, és bentről is sok inger érkezne, és talán érkezik is, és egy idő után azt érzi az ember, hogy se kintről, se bentről egyszerűen nem tud fogadni több információt.